Bocsi, hogy csak úgy leállítottuk az előző részbe, Hát, de innen folytatjuk is. Mert egybe vettük fel és elvágtuk. úgy van. Na! Jó nézve nekem vele. Figyelj, úgy. Jó lesz. Jó lesz. Vannak itt pókok. Bőven. Ugye, rakok magam kardot. Na, kiütöttem a poke spawnert. Meg majd kell csinálni valami XP farmot majd időben. Hát, ja. Mondjuk azért messze van. Betűmag. Sok fölösleges. Na. Melyik mutatja a mélységet? Creeper van a házba! Creeper van a házba! Melyik mutatja a magasságot? Nem tudom, szerintem azok. Mert az X, az Y vagy az X? Menekülés! Menekülés! Jön a Creeper. Hát ezt jó lenne kideríteni. Mert érdekelne, hogy azért tudom, hogy 11-en vannak a dolgok. Gyémánt meg ilyenek. Csak A puskatorom. Már csak 3-an vannak a csíkon. Nem baj. Sem nem. Gyorsan ezek már. De hát most vágok kendeket. Megsütem az most. azt be is foghatsz néhányat. Na majd ezt befogok idővel. Jaj, mennyit fogok lázani. Jaj, nem. Gyorsan bekemberek. Kemberek. Jó, én nem erre megyek. Na. Jó lenne valami értékes dolgot is találni most már. Megölöm? Megöltem. Szegény. Ciánkon. Az ilyeneket már tényleg nem kéne. Na jó, most megyek valami követ szerezek, mert már le vagyok égve, ahogy tudok. Van egy ilyen, kaptam az izétől. És 2 nyílesz. Skeletontól? Jó lenne ezt is megölni anélkül, hogy meg tudna ütni. Vigyek izét, ilyet, nem. Mi ez? Megtaláltam, Imi! Mit? Ghost, mindegy, tök mindegy, most ez nagyon érde. Ó, de szarcuk. Ja, de Dinnyemag az van jó. dinnyemagunk. Józsi. Józsinak hívnak. Megmondom. Hol a fené van az izé? De szerintem nem is fogom átírni Vareszkára, nekem maradt Pál Házi János a YouTube csatorna, hogyha izé. Most én leszarom, mert csak azért csináltam, hogy tudjak. Be tudjam kommentálni, hogy jaj, de szar vagy. Vagy hogy milyen videót csináljon valaki. Igen. De ez nagyon nagy makkerság volt, hogy ilyen gyorsan megtaláltam ezt. Sürgősen kell sütnöm valamit. Most már lehet többet fogtok minket látni egy videóba. Hát már lehetséges eset. Vigyek, hogy Nem hívják találtam ezt meg a a kakit? bányát. Sint vigyek? Vigyél, hozzám. Azzal fogom ma leárkálni a bányám, mert megcsinálom valamit, megcsináljuk. Gyorsan. Jaj. Sütni kell valamit. Már sül a kaján. Már csak egy izé van. Nagyon oda kell figyelni, hogy így. Ott hagyok valamit! Tervezem.
Kettő pók, ne. Egyik tuti megöl. És ott van nálam a dinnyemmal. Ó, de béna. Hozzá majd pókhálót, van itt egy csomó. Ahol tudunk majd... Ne, igaz. Ne, valami öl! Basszus! Megöl! Ne fordulj vissza. Na, próbálj meg emlékezni. Én És fépízzám majd visszamész, hogy ragd le az utcai. Van. hova tegyem le a cuccokat? Hát ott van bent a házba a lába. Hol kell bemenni a házba? Nem itt? Itt. Nem akarunk vasajtót tenni időben? Majd. Mekkora ház! Hát én innen soha nem akarok elkezdeni. Ami jó, nem? Jó. Otthonos, de majd csinálunk gondolom kastélyt. Nagyon vad, nem izé. Jó lesz ez a hely, itt fogunk lakni, nem kell izé. Nem? Berakom a dinnyomogot, az a legfontosabb, már az nagyon nehéz találni. Mit tegyek még le? Chillit. Van 6 sín, mert nem volt időm még szerintem már többet. Tegyek le neked izét? 32 fákját beraktam neked. Jó. Van kaja? Mm. Ja, kenyér. Elvihetek 2-t? Vigyél, ha van húsom. Ja, akkor elviszem mind a 3-at. Jaj, tisztítőt kell. Csón. Majd megcsináltad akkor a izét. Hogy hívják? Milyen hoztam, ja igen, csontot és ott a dinnye meg, akkor csinálhatsz dinnyét. Jó, szenet is kell. Azt letettem az összeset. Jó, de 7 darab van talán. Nekem. Hát égessél. Hát azt fogok most. Hát fából gondoltam, hogy éges. Na. Meg ne halljak, megalok. Nem hagyom. Most meg kell várnom, hogy ezt töltsünk. Életen. Fú, majd azt várom, hogy el tudjunk menni az endbe. Tényleg jó. De te mennyire jöttél el a bányától? Nem is tudom, most hol a bánya. Ez a baj. Itt van. Nem is vettem észre. Ezt te csináltad. Ja, ezt most csináltam én. Nem is tudom, hogy hol a bánya, amit te csináltál. És ott van rögtön lent a basszus. Nem is tudom, hogy hol a bánya. Csesszus. Hol volt a... Hát itt volt nagyon közel hozzá. Igen, itt van a domb oldalában valahol. És úgy mondom... Hát itt volt valahol, itt. Itt van! Hol? Itt! Gyere ki! Itt vagyok én, a ház mellett vagyok. Mindjárt a ház mellett van. Tudtad te? Nem tudtam. Tényleg? Tényleg nem tudtam. Közvetlen? Nem. Nem öljük meg. Nem. Takarózkáltam. Menjünk. Na van üveg a házban. Jaj, eltört. Vagy te aki a házban. Nem. Izgalmas volt. Mi? Nagyon rövid az rakja, akkor biztos nem tudsz nálam jönni. Nem lágga, nem baj. Nem fontos annyira mi. Visszaparakni. Azt követem a fakján. De amúgy általában nem az első szinten szokott lenni ez az ajándékdoboz, vagy hogy hívjam. De akkor tényleg szedjem a síneket? Szedjed. Ugye a pók az nem bántak úgy. Nappal. Nappal nem bánt. De ezt mondom, hogy csak nappal. Vannak disznók is, áron. Megettem pókszenet.
Én is meghalsz mindjárt, mi? Mi se lemész egy szívit. Én is előbb azért mondom, hogy meg ne hallja. Basszus! Na ezt utálom. Mit? Leesett ez. Majdnem rá meghaltam. Zuhanó szar. Mi a... Csinálok egy azért is. Jó, hát ez körbefákjászom a házat, így nagyjából. Lássák, hol vagyunk.